Esetleg tudsz egy 40 és 50 millió körül befektetés célból ingatlant ajánlani nekem? Szia, igen tudok. Nem lakást fogok bemutatni neked, mutatok egy üzletet, itt a belváros szívébe, a 7. kerületbe, amit egyszerre akár 6 főnek is ki tudsz adni. Kérlek, fáradj velem! Itt is volnánk. Az ingatlan hasznos alapterülete 40 négyzetméter, de tartozik hozzá egy 20 négyzetméteres galéria. Amit fontos tudni az ingatlanról, hogy 4,2-es belmagasságú, van hűtő-fűtő klímánk, illetve gázkazánunk. Mint mondtam, egyszerre 6 főnek is ki lehet adni ezt a kis ékszerdobozt. Léttechnika, víznek a költsége a közös költségbe be van építve. Maga az ingatlan cégnéven van, de viszont áfa körből ki van vonva. Itt 2 körmös asztalunk található, továbbá egy kézmosó, klíma és egy 10 cm-es itthonfal válassza el a masszázs szobánktól a helységet. Összegezve az ingatlant, 40 négyzetméter alapterület, 20 négyzetméter galéria, 2 méter feletti belmagassággal, teljesen gépesítve, felújítva, modernen eladó 45 millió forintért itt a belvárosba, a Veselényi utca és a Rózsa utca sarkán. Ezt az ingatlant tudtam neked megmutatni, ami a kínálatunkban az egyik legjobb hozam alapon értékesíthető ingatlan. Továbbiakban szeretnétek megtekinteni az ingatlant, vagy bármilyen ingatlan értékesítése kapcsán ingatlanos kerestek, akkor a fejem felett lévő telefonszámon vagy e-mail címen keressetek bátran. Köszönöm, sziasztok!